Sziasztok, támogatók és már csomóta jöttem el. Akaj pont jóval fogok játszani, csak be kell írni. Na. Valaki. Na. Pont. Na. Na, ja. Várjatok egy kicsit, vágok egyet, és akkor itt is van. Jó, oké. Na, akkor... na. Szokásos a név, na itt is vagyok. Meg fognak enni. Kamerából nézem, úgyhogy eléggé nehéz. Ezt most megettem volna, de úgyse kapom. Vagy ő kap el engem? Na, de úgy bocsánat, hogy telefonnal veszem. Egészet, csak nincsen kamerám. De ezt a egy videóban elmondtam. Na, ő... miért nem megy? El akar kapni. Nem tudom, hány perces lesz a videó, de amennyi lesz, az lesz. 2 meccset még fogok vinni, aztán kész. De szerintem most sokáig fog tartani. Na de akkor menjünk. Bocsánat, hogy amúgy beszélek ennek, csak nagyon sajnálom. De... Azt el kéne kapni, csak lassú vagyok már. Az enyém. Toke meg fog enni szerintem. Győ, ezt meg engem? Igen, ott van Toke. Egy farkas. Ajaj. Meg fognak enni. Most megölöm magam, mert itt is vagyok, csak már amúgy bocsánatot vágok, csak nem nagyon sajnálom. Na itt is vagyok. Istenem. Még egy menetet megviszek, utána vége. Én veled vagyok, hello! Ez nem volt hello. Hello. Úgy elsőnek, amikor játszottam vele, azt hittem, hogy ezek a ilyen zöld tüskés valamik ki tudnak túljantani. És ez... belementem, csak szétszóródik a... embert, és megettek. Na. Csak mondtam. Ezzel a ilyen játékosra se játszottuk. Csak már nagyon száj. Most már. 0 menetet fogok levinni. Hagyjál már, videót csinálok! Na. Bocsánat, hogy kiabáltam.
egyszerűen van egy Punkó MC Kenti testvérem, csak mondtam, sose lájkoljátok a videóit. Csak egy, nagyon Punkó. Csak videóba beszél. Na, akkor...